Sziasztok, itt vagyunk egy új videóval. Éppen már kezdtem el kínálni, és rohadt hideg van. Na, mindegy. Hát ez egy ilyen helyzetjelentés lenne. Ég a kályha. És már kezd meleg lenni. Szóval, hát most azért -8 fok van. Gyakran azért nem lesznek új videók, mert hát egyrészt le van fagyva az út, kettő meg hát azért elég hideg van motorozni, úgyhogy előre láthatólag lesz szerelős videó, kettő is, tehát 2 szerelős videó is lesz a szünetbe, karácsony után szerintem egy pár nappal, vagy hát majd meglátjuk. Lesz ugye gumicsere, remélhetőleg, ugye megjönnek a fasza gyárjon megegyező K32-es enduro gumik, mert hát most már 2 év után, vagy 3 éves gumik, de elég sokat jártam vele, ugye, és inkább a hátsó, nem tudom, hogy látszik-e, de hát nem látszik, de higgyétek el, nagyon kopott, úgyhogy azért már megérne a cseréle, így karácsonykor remélhetőleg le tudom cserélni, illetve utána. Aztán lesz ugye teleszkóp, hát nem a gumicsere, hanem amit alatta van, most nem tudom lehúzni, de nekem nincs ez a porlehúzó, valamiért az előző gazdája nem rakta oda, vagy nem tudom, kifelejtették, azért van egy ilyen kis hely itt a nyak meg a gumi között, de az is meg lesz, és hát majd be lesz ugye rakva, úgyhogy ez lesz a másik szerelős videó. Úgyhogy erről lett ennyi, akkor az én 3 kerekű Pannoniámat akarom majd beindítani, szerintem ez is ilyen karácsony tájba lesz. Egy ilyen indítós videó, már kb. Vagy fél éve, ja, nem is volt beindítva. A berúgókar az itt van valahol. Mindjárt megkeressük. Vagy inkább hagyjuk, nem mindegy. Itt van nálam, úgyhogy ezt majd fel kell rakni. És hát benzin sincs benne, mert legutoljára kifogyott. És hát majd dönteni kell vele valamennyit. Meg a gázbovden is hát kiakadt, kicsúszott a Schuberből, és hát majd azt is vissza kell raknom, de szerintem anélkül is be lehet indítani, csak azért jó, hogyha ember tud egy kis gáz húzni, mert azért egy hideg motornál azért csak kell. Úgyhogy arról is lesz videó, az egy hosszabb lesz szerintem. Attól függ, hogy mennyi időbe telik nekem hát beindítani, meg kitolni, mert azért elég nehéz szerkezet. Ugye, ez gardán meghajtásos, stb. Tehát egyébként nagyon fasza. A blokk az benne az pepec, tehát valamikor volt, hogy egy év állás után egy rugásra indult, úgyhogy frankó. Meg lesz remélhetőleg blokk szerelős ilyen videó sorozat. Most már vannak szakszerű szerszámaim, még ilyen blokk, amik voltak eddig blokk felújítás, nem olyasmi is lesz, de inkább szétszerelés, aki még esetleg nem csinálta, vagy ilyesmi, annak hasznos lehet. Úgyhogy van blokk széthúzó, az nagyon fasza, majd arról is lesz szerintem egy ilyen videó. Az tényleg nagyon fasza, akkor ugye van fogaskerék, megakasztóm, stb. Na mindegy, ez majd ez máskor.
Én már mondjuk vettem egy blokkot, szét is húztam, de hát azt nem tudtam videóra venni. Vannak alkatrészeim is eladók, hogyha érdekel valakit. Nagyon fasz a főtengely, nagyon jó menetekkel, bontatlan blokk főtengely, tehát nagyon jó, tényleg a hajtókar is nagyon fasza, úgyhogy nem kell ezt felújítani, azonnal beszerelhető. A hanger az gyári, alapméretes, dugóval, gyűrűvel, most mindegy, most nem látszik a bársja. Hát menetjavítós, de jó rajta a menet, tehát a célnak megfelel. Van fasz a gyári hengerfejem. Most nem tudom, látszik-e? Na mindegy. Jó a menet is benne, gyártyamenet. Van ugye egy komplett 3-as váltóm még, váltódobban mindennel csak be kell szerelni. Léptető, villa és berugó. Racsny, tehát kompletten rugóval mindennel, csak simán be kell szerelni. Gyári cuccok, úgyhogy jó minőségűek. Úgyhogy majd lesz, remélhetőleg fogok venni blokkot, és akkor lesz ilyen szakszerű blokk széthúzás, ilyesmi. Úgyhogy ezek vannak így betervezve, aztán majd meglátjuk. Tudjátok, hogy hol lehet feliratkozni, majd meg fog jelenni egy ilyen kis ikon, itt valahol, akkor másik oldalon meg tudjátok nézni itt az előző videót. Aki még nem tette meg, iratkozzon fel. Sziasztok!